Hát kedves velésenek, az ifjúpárhoz köszöntő szókat intézek, Rolikán. Tegyétek meg késetek, virátok, Ariel, poharaitokat eleve jól megfogjátok. Miután elmondom rövid kis versikémet, az ifjúpárra iszom, és titeket is tisztelettel erre kérlek. Kedves Rubina és Balázs, engedjétek meg, hogy a boldog órában köszöntőm elmondjam. Látom, hogy örültök, csillog a szemetek, hogy a szép mai napot is férj és feleség lettetek. Ma ráléptek egy útra, mely hosszú és kanyarod, de minden kanyar után szeretse mosolyog. Ha úgy haladtok azon, ahogy tervezitek, nem lesz kisiklás a békés életetek. De ha az út néha gödrössé válna, ne ijedjetek meg csak az élet játéka. Mert a rózsai szép mindenki csodája, mégis szó időként ez nem az ő hibája. Mert a fájdalmat eltűrjük, mert ez a csekéség, a rózsa illatánál, ami gyönyörűség. Ha egy káros életben valami titeket megszúrna, ne vegyétek észre, mert mindig szebb a rózsa. Rózsa módjára virruljon arcotok, mert a tél egykor megsíti szilvodok. Hozzatok pillókat és legyenek virágok, éljetek boldogan egy csodás világon. Befejezésképpen drága szüleitek, testvérek, rokonok, barátok, mindenki kívánja, hogy sokáig viruljon a házasság rózsája. És kedves vendégeink, már csak ennyi van hátra, hogy emeljük poharunk egy gyönyörű ifjúpárra.